Megöljük. Látod, berazod a pórát. Gyerünk kislát! Ügyes! Jó kutya! Ügyes! Én látom, hogy a többeket. Ja. Nem feltétlen most. Én látom, hogy a többeket. Nem mondtam, eljön az időszak. Na, visszavigyem. És csinálom még egy megesét, kirúgod a partra, és fogja a oldalra. Ha beállsz ide, már automatikusan fog eredni. Én mondjam. Gyerek! Kész! Egyet bele szapott üresbe, a hangja megváltozott, jó? Zsófika! Ne érj a szájt, ne folytsad, csak mondd, hogy ered. Fogd a pórát. Csak a pórát engedd a nyakadat. Ered! Még egyszer. Ered! Erről van szó. Muszáj egy kicsit legyen akkor. Ott van. Gyere.
Ej, de ügyesek vagyunk! Szuper! Tartsa le ütetletet. Nagyon faj. Ne baszturálj a nyakörvet annyit, nem kell. Már meg lehet tanítani, ha szögesen van, akkor melyik fájdalmunkat hoz neki, hogy eredszen. Akár laza forrázol, akkor jöjjön visszaugasson. Ezt a váltásról kezdjetek el csinálni. Ugatásnál egyetek, kérjetek szépen egy kicsit tőle. Lehet intenzívebb. Tudod, látod, hogy nem kell kapkodni, nem kell túl sok, csak kezdjél egy kicsit többet kérni tőle. Egyébként minden jó, nagyon szépen fog, jó a terhelés, megütöm vele rám, tudja mit kell csinálni, nagyon szépen föl van készítve. Picit mehettek följebb, picit kérhettek tőle többet, picit lehet csinálni, ne nagyon tépkedd a haját, csak azért, mert én csinálom, ne nagyon csináld, óvatosan jó. Lehet csinálni, de nagyon óvatosan, ne szoktass hozzá a kutyát. Tehát azért csináltam, hogy én oda teszem a kezem, hogy emlékszel rá, mit csináltam az előbb? Nem emlékezett, meghúztam. Most még egyszer fogom csinálni, megint megfogom, hogy emlékszel, mit csináltam az előbb? Ha emlékszik, elteszem a terhelést, és hadd menjen. Oké, nagyon jó. Nagyon jó. Tehát ne tanítsd meg a hajhúzást a kutyának, hanem ha csak azt emlékszem, mi fog történni. Oké, húzok, és akkor hadd menjen. A terhelésnél mondjuk mélyebbre rakjuk. Tehát jobban betesszük, és akkor nem kell csinálni semmit, mert a pózra kicsit intenzívebb a húzással. Fönn fogják hajtani a kutyát. Tehát meg kell tanítani innen is húzni, innen is húzni. Innen fog a kutyát lehúzni, és elvitte. Nem lentről fog húzni, az könnyű. Innen föntről lehúz, és el tud húzni. Ide beállt, itt soha nem csinálunk keresztést. Itt nem eresztetünk, oké? Innen mindig lehúz. Mikor len vagyok, itt adod neki az ereszt vezényszót, és majd megy neki az elektromos kard. Nem. Hát mert hogy stabilizáljuk a fogást, amikor a segéd így megáll a kutya, akkor nem kell wing. Ezért tettem fel a YouTube-ra az eresztés őrzést a jogkállal, hogy ennek így kell kinéznie. Most egyenlőre azért a pozíciót tanítjuk neki. Tehát egyenlőre lem, húz, föltesz, szökő, húz, teker. Nagyon jó. És nincs eresztés, kapja. Lehet, nem kell. Azért mondom, hogy itt tanítom így meg az eresztést, hogy már 99%-ban az eresztésed jó lesz. Aha. Legfeljebb rá kell segíteni. Rögtön van egy ösztönváltás. Pontosan. Tehát itt is ösztönváltás. Mindenhol tanítsd meg az ösztönváltást. Fölzsákmányba kikapcsol, fölvédőbe kikapcsol, fölzsákmányba kikapcsol, fölvédőbe, zsákmányba, visszavédőbe. De az összes váltást ide-oda meg kell tanítani. Aha. Az a jó. Nem baj, ez a jó. Azért mindig akkor adtam neki a fogást, mikor szépen be is lazította a forrást. Ez már nem azt jelenti, hogy egy kicsit sok. Nem. Mert akkor van a kutya jó. De most ne túl, ne nyom túl. De pontosan erről szól a védőösztön, hogy na akkor most küzdünk. Megkeresem a pozíciót, ami nekem jó, és fölkészülök arra, hogy mikor fogok menni. Ez az állítás felugatás. Nem az az állítás felugatás, hogy húzzál visszafele, azt megyek szétbaszom a pofát. Az nem állítás felugatás. Az állítás felugatás, hogy nem azt jó. Oké? Nem baj. Nem. Pont ez kell nekem. Én meg mondom, biztos van egy kis bizonytalanság, és azért ül be már ideje korán. Van, de ha hogy ne lenne? Hát ez a lényeg, hogy bizonytalanság van benne, a kutya fölkészül, hogy hát hiszen ez a kiképzés, amit csinálunk, a kutya tudja jól, hogy ha én nem rúgom szét a te picsádot, akkor te fogod szétrúgni az enyémet, ezért kell nekem erősnek lenni. Ettől lesz a kutya erős, mert ugyan ő odaad mindent, amit csak tud, viszont mindig nyer. De ahhoz, hogy nyerjek, ahhoz nagyon oda kell figyelnem, és mindent oda kell pakolni. Oké? És akkor lehet csinálni a palánk oldalát takarva a kard kilépésbe, mert ott is meg fogod kapni ugyanezt a távolságot. Oké? Az is nagyon-nagyon jó, de szerintem rá lehet tenni a szögecsest, és akkor el lehet kezdeni vele dolgozni.
Milyen a bátorságpróbál, hogy jön bele? Állóra csináltuk, meg 2 szökője van, 3 állóra, ész nélkül. Nem gondolom. Hadd adjak neki egy bosszút, és akkor de úgy dobja el magát, hogy kicsit korábban dobja el magát, tehát egy dakkos. Már mikor jön le, vagy így áll a kutya. Nem mér, nem számol. Hadd csináljuk egy rövidet, aztán a többit megnézzük. Most csak... Na most kétféle eresztés gyakorol vele. Az egyik ez, az ösztönös eresztés, neked most egy kicsit ebből több kell. A másik meg csak, hogy leülteted, erezd, és oldalról elveszed a kart. Soha nem szemben. Nem játszol a karral, az nem a te játékod, az a kutyáé meg a segédé, és mindig oldalról veszel. De úgy, hogy erezd, pang, ő ereszti, és elveszed. Tehát az eresztésnél ő kell, hogy az aktív legyen, neki kell ereszteni. Nem ki? Eresztés meg semmit nem csinálunk, egy dekát. Hát valahogy csak le kell ereszteni. Lefolytam. Ja? Eddig mindig. Én már azért megtanítottam. Így, tehát óvatosan. Kurva szép a fogása, nagyon nyugodt, azért az egy gyerek. Oké? Nagyon pici baba ez még, azért mert 11 hónapos, nem annyira élet. Ott még túl sok kölyökször van ott a két között. Jó? Van, benne van, jó a kutya. Oké? Tehát nem kell, én nem kezdenék el túl sok mindent tanítani neki, hanem inkább stabilizálnám azt, amit ez most tudnia kell a kutyának. Oké? Fölkapcsol, lekapcsol, átvág. És ez legyen mindig érdekes és izgalmas. Attól, hogy a fizikálisan passzív vagy, attól lelkileg nem szabad, attól még lelkileg borzasztó aktívnak kell lenni. Tehát amikor a védő van, akkor azért feszes vagy, csak azért nem mondom, hogy lelkileg csinálni kell. Adhatsz neki egy kis időt, minden a váltásból, nem rögtön támadásra, oké. De mindig kutyára irányul a mozgása, akkor lehet bemenni, és már akkor jön a gond rá, és aztán majd a későbbiekben megtörténik a védő, mert védőből ugat és védőből fog, és itt vált rá a zsákmányi progresszióra után. Tehát lépésenként ezt meg lehet tanítani, de te is beállhatsz neki, járunk egy fánykét, és tedd el az étet. Neked fogja meg, ő már mindig perifériás látással mérje a fogatást. Mindig ugyanott legyen, nyugodtan teheted ide, kicsit elmozdatok, hogy már azért legyen felkészítve arra, hogy sokszor esetében. Oké? Nekem tetszik a kutyus, aranyos, jól is fog, dolgozgat is, gyerekecske még, azért mondom, ha belehúzod, inkább csak vigyázzatok, hogy megtanítsatok neki valamit, hogy ő valamire reagáljon. Ez neki egy mankó lesz. Mert mankó, így van, de nekem tetszik, meg jól csináltatok eddig, én a semmi bajt nem látok. De már szöges látok. Oké? Vagy meg lehetne próbálni a megcsináltuk át, olyan magabiztos, az elsőnél összefosta magát, de gyorsan följött, második nem meg. Az se jó, kiröhög, tehát... Sőt, múltkor megcsináltuk, hogy odaáll keményen is.